Kistapolcsányban. Erre egy minősülési rendszert írtunk ki, együtt a szakbizottsággal egyeztetve, egy írt pontrendszert, amelyben a versenyeken elért 4 versenyből 3 legjobb eredmény számított be. A 4 verseny az Fábián, Sevescsén, Vecsés, Zomba és Szilvásvárad. Itt tanultam meg azt, hogy hatalmas felelősség van a szövetségkapitánynak és a szakbizottságnak is, hogy milyen versenyhelyszíneket hagy jóvá OB fordulónak, és mit teszünk válogató versenynek. Mindenképp az vezérelt minket, hogy mivel hogy a sport az, hogy a különböző felkészültségi szintű versenyzők teljesítményét egységes körülmények között hasonlítsuk össze, azért Magyarországon szerettük volna a válogató versenyeket kijelölni, ezzel támogassuk a hazai versenyrendezőket, és támogassuk a versenyzőket, és hogy mindenki itthon tudja megmérkőzni a másikkal, hiszen az itthoni versenyzők közül kell kiválasztani a 4 legjobbat, és nem a külföldiek közül. Így került a választás Zombára is, ami nekem egyik kedvenc versenyhelyszínem, többször is jártam már ott, és hát nagyon fontos felelősség az, akár technikai kiküldöttként, akár szövetségkapitányként, akár szakbizottsági tagként gondol az ember erre, mert fontos, hogy a személyi feltételeket és a tárgyi feltételeket megvizsgálja az ember. Zomba egy barátságos, családi verseny, 200 tagja van a Zombai Egyesületnek, lelkesek és nagyon szeretik a fogatsportot. Hatalmas erőt képviselnek a településen. Azonban olyan súlyt helyeztünk rájuk, ami nehézzé tette a válogatást és problémákat okozott, de én azt gondolom, hogy a végére megoldódott, és a válogatás elve a 36 versenyző közül a 4 verseny 3 legjobb eredmény alapján Lázár Vilmos, Tibor és Osztertág már került be a válogatott keretbe, akik méltóképpen képviselték Magyarországot a 2-es fogatartó világbajnokságon. Első, harmadik, 5. és 7. helyezést szereztünk, amelynél jobbat már csak csalással lehetett volna szerezni, hiszen akkor minden évben vigasztunk volna el. Lázár Zoltán szabadkártyával került be a válogatás után, hiszen a meghirdetett válogatás el is az volt, hogy 2 szövetségi kapitány alapján és 2 pedig a pontrendszer szerint. Az első 3 helyen Lázár Vilmos, Ifnak Tibor és Osztertág már végzett, és utána került be Lázár Zoltán, Margitai Sándor volt a 4. és Nyúl Zoltán volt az 5. a válogatás során. Az első versenyünk, nemzetközi versenyünk az Riesenbeckben zajlott, C-alívó csapatverseny, ahol megméretőzött a fiatal gárda. Sajnos a tabella éléről nem mindenki tudott részt venni, azonban egy fiatal csapattal méreckedtünk meg. A Magyarország bronzérmet szerzett ezzel a csapattal is, Szilágyi Zsolt, Osztertág Márk és Osztertág Kristóf volt a csapat tagja, és Nyíri Zsigmond egyéniként vett részt. A legjobb egyéni helyezést Osztertág Márk érte el, 7. helyezést, a rendkívül erős csapatban, ahol 7 nemzet, 37 versenyző mérkőzött meg egymással. Tehát ez is alátámasztotta a válogatás elvét. Riesenbeckben ugye első Németország, második Ausztria, harmadik Magyarország volt. Edzőtábort szerveztünk Szilvásváradon, Bozsik József vállalta az edzői feladatokat, és én azt gondolom, hogy mind Riesenbeckben, mind pedig Szilvásváradon sikerült jó kapcsolatot kiépíteni vele, azonban mivel hogy elég sok teher árult rám a 4-es volt az Európa-bajnokság szervezési munkálatai kapcsán is, ezért nem tudtam az edzőtáborban folyamatosan jelen lenni, és az ő segítségére lenni. Ő azonban tényleg nagyon komoly munkát végzett. Én azt gondolom, hogy a díjhajtás területén is jelentős előrelépéseket tettek a fogadhajtók. Osztertág Márk is eljött, aki egy rövidebb időt töltött az edzőtáborban, külön engedélye, hiszen neki Dobrovic József a szakmai edzője, képzője, de azért ő is részt vett ebben az edzőtáborban, mert jó hangulatban telt el, jó körülmények között, és nagyon hasznosak voltak Bozsik József észrevételei a versenyzők részére, amit mindannyian beépítettek az elért eredményükbe. A 2-es fogatartó világbajnokság eredményeit mindenki ismeri, 21 nemzet, 72 versenyzője, fantasztikus erős mezőnyel, Lázár Vilmos aranyérmet hozott a csapatnak, aki a maraton nyerte egy ábrázatos hajtással. Ifnak Tibor is hozzájárult a csapat eredményéhez, hiszen az akadályhajtás megnyerésével oda segítette a bronzéremhez a magyar csapatot.
fantasztikus eredmény volt mindannyiunk számára, és osztálytág Márka 7. helyével szintén fiatal kora ellenére egyéni versenyzőként nagyon szép helyezést ért el. Pinta Gábor pályaépítő munkáját pedig külön kiemelné, hiszen fantasztikus fair pályát épített a fogadhajtók részére, mindannyian elismerően nyilatkoztak mind a maratonpályáról, mind az akadályváltásról, az egy darab alapidőnbeli hibátlan is igazolta a pályaépítő, hogy meghajtható volt a pálya, tehát egy remek verseny, remek körülményeket biztosított Pinta Gábor egy méltó világbajnokság helyszínén. Az A-kategóriás OB fordulókban 7 kvalifikáló verseny volt, amelyben ugye kicsit nem adott kvalifikáló pontot, mert túl kevés versenyző indult. Összesen 39 versenyző méretőzött meg a 2-es fogadhajtó A-kategóriában. A magyar bajnokokat Mondok Lórek úr már ismertette, Lázár Margita is, akkor osztálták már. És akkor valamennyit a B-kategóriáról, hiszen a szövetségi kapitánynak feladata az utánpótlásnak a felügyelete is, és a B-kategória hivatott a magyar utánpótlás kategóriát biztosítani. Ezt 21 versenyző vett részt a 8 versenyen, ami B-kategóriás kvalifikáló verseny volt a 2-es fogadók részére. Gernyelben került a döntő megrendezésre, ahol az ismertetett 6 fogadhajtó már tovább jutott. Rendkívül visszafejlődőben van a B-kategória, ezért tennünk kell valamit, hogy minél több versenyző vállalja a 3 számos versenyt, és biztosítsuk a fogadhajtó sportnak a fenntartható fejlődését folyamatosan. A C-kategóriának a felügyelete nem feladata a szövetségi kapitánynak, mert a szövetségi kapitány az utánpótlással és az e-sporttal kell, hogy foglalkozzon. Mégis ez a sport az, ami széles tömegbázis biztosít a sportnak, és a C-kategóriás versenyzőkre is igenis büszkék vagyunk, hogy vállalják a versenyzés költségeit, és rájuk szükségünk van, mint szurkolótábor a 2-es fogadhajtó világbajnokságon, illetve szeretettel várjuk őket majd az 1-es fogadhajtó világbajnokságon és itt Izsákon. Köszönöm szépen, én lemondtam, sok sikert kívánok utódomnak, Tóth Tamás szövetségi kapitány.